Srác, él még ez? Utasd. Menj odébb egy kicsit. Mi van veled a szarházi geci? Mi van faszopó? Ész még a kurva anyádat. Nem mocorog. Hallod? Adjál neki valamit. Dob be. Költsd be magad te. Ide figyelj, te szarházi geci. Ha Nem nem figyelsz oda a kis életedre, a családodat is le fogunk mészárolni, bazd meg. Mi nem a kis sarki kocsmából jöttünk. Kurva anyádat te. Anyádnak a pislogjál, te hülye gyerek! Megdög lesz. Just